Hát, őt először? Igen. Annyi epitid? 51, nem? Vagy 51. Jó. Én nem kaptam egy fisült se. Megnyerted! József, I lost the 50-50 eddig! Eddig mindig. You can call me Columbina, or Kutar, or Moon Goddess. Whatever you prefer. I'm used to having many names. The moon's blessing is yours, whenever you might find yourself in need. Nem volt garantált, ugye? Nem volt garantált. Nem lakkoltam volna be. Akkor most ő? Hát ez gyorsan meg volt. Figyelj! És meg... Rájszik. Fordulj. Csak kifa. Kifa megint. He's waiting. Kurva csicsi! A cici. Menj innen! Helyes. És mit? Szinte. Ugye? Igen, azt hiszem 20. Már kurva elni! Azt hiszik az ifad. Első szetosz, nem? Nem. Akkor most lesz. Mennyit dupla 5 star-ot? Nekem volt. Tudod hány visem? Tudom. But technically you lost the last one too. Just Yes. capturing unit. Nice to meet you. I am Anefa, a multifunctional robot for domestic application. I am currently equipped with cleaning, cooking, and emotional communication modules. I also have a combat module, which can only be activated after reading the 11-page liability waiver. Now, how can I assist you today? Congrats. Wasn't that bad? No. Not bad. Good. Weapon? Arra is akarsz? Igen. Oh. All in, vagy mi? Tényleg? De nem kell, hogy úgy érezd, Jó, hogy... már én szeretném, hogy ebben már előtte gondolkoztam. Tudod, a Kolumbiának megvan a tud lefölve. Ja, igen, tényleg.
slow. Csak gondolkodok. Mondjuk tényleg neki az jó. Na, igazad van. Nem tudom, mind a kettőnek jó. Nem tudom, mit csinálnék igazán. De még ezen, mert neked nincs ne feledne, az meg jó neki. Nem, ez a jó. És én nem hiszem, hogy ki fogom húzni. Jó, igazad. Én megkaptam, amit szeretnél volna. Tudom azt el? Nem. Na, akkor meg vagyunk. Nagyon. Jó, mi? Megkaptad, most újra kell csinálnod. Jó. Fine. Érted? Fine. Kaphatod megint ezt akkor, tudod? Az a baj. És? Akkor válaszol ki azt. Egyébként Tim, az... Ne, jó, menj a helyedre. Menj a helyedre. Menj a helyedre. Menj a helyedre. Helyedre. Mert... Why do you ruin the mood? Mi? Nem. Így lassan húzigálsz, beszélsz, és utána... Nem is mondtam már semmit. Én csak azt mondtam, hogy gondold meg, mert megint megkaphatod ezt a fegyvert. Tudtam már, nem? Így? Akkor legyen. When I said all in, I meant all in. Okay. What did you think I meant? Most van annyi, 5-50, most jön a 6. Nem miattam, mint javálunk. Helyedre. Persze, nem is föltöltött a lábamra. Oké, na, hát akkor... Nekem van, van ez, örülök neki. Meg vagy. Még van egy csomó. Mennyi ez? Hallgattál? Megcsinálja mi? Elég jó. Okay, 307 wishes. De nem ennyi Constellation, neki a szívanya nem éri meg. Csak a C2. De az se annyira nagyon jó.